bemutatjuk nekik azt, hogy... Sziasztok! Én Dragon 82 vagyok, és itt van velem barátom Troll Gergely is. Hellosztok! És ez itt a mi Skype PvP-nk, csak most én veszem fel a videóra, mert Troll Gergely nem fogtok hallani, és itt lesznek poték, De nem mutasd meg! szettek, meg minden, és ez itt az egyik gömb. Elnézést Igen. a laggokért, de ez itt az egyik gömb, ami szerintem... És mondd meg És nekik, ez hogy egy még Hamachi nincs szerver, majd a Troll Gergely barátom fog több hálózatot létrehozni, és majd akinek van Hamachi-ja, aznak majd írja le az IP-jét. Leírom a chatbe az én nevem ez, az enyém ez. Kutter Gergely az övé. Az én Skype nevem meg Dragon 82, és ide írom az enyém mellé. Majd ilyenkor állítsátok meg a videót. És akinek van Skype-ja, az kérem, hogy nézzék meg. Igen, és... Jelöljenek be. Igen. Jó. És még nincs kész minden, mondjad meg neki, mert Még- lehet, hogy nem baj. Téged is hallanak. Ja, és még nincs kész az minden, mert még nagyon sok lesz, hát nagyon sok ez csak az egy millióból. Ezek. És majd remélem, hogy majd MC kacsáik is fogják látni ezt a videót. Saját készítésű videó, ugyebár. MC kacsának is az a Skype nev, hogy nagybetűvel MC kacsa 08 és egy kutya háttere. Ennyi. Na, 03. Na, sziasztok, ennyi lett volna már ez a videó. Hello. Sziasztok! sziasztok!